Az Athena Personal Consulting Kft. Egy dinamikusan fejlődő személyzetfejlesztési és tanácsadó ügynökség, amely nemzetközi szinten, főleg Európából közvetít munkaerőt Európa összes államába. Dobrý deň, to je spoločnosť Athena. Dobrý den, personální agentura Athena. Jó napot kívánok! Itt az Athena munkaközvetítő ügynökség. Miben segíthetek? Buonasera, Agencia Athena. Good morning, Athena Personal Agency. Michaela speaking. How can I help you? Guten Tag, Personalagentur Athena aus der Slowakei. Ügynökségünk célja, hogy a humán forrás területén felmerülő szükségletek rugalmas kezelését kínálja cégek számára, és így megfelelő végzettségű, megbízható munkaerőt biztosíthatunk. Célunk az, hogy szakképzett személyzetet biztosítjunk az ön számára, Közép- és Kelet-Európából, akik nagyon motiváltak dolgozni a külföldi vállalatoknál. Profi személyzet keresését 65 szakképzett tanácsadó biztosítja. A hatékony és innovatív rendszerek segítségével és saját információs általunk kifejlesztett rendszerrel és a hagyományos információs csatornákkal. Az önökkel betöltött ajánlatokról így nekünk köszönhetően megtudhatja több mint 40 millió ember Szlovákiáról, Csehországból, Magyarországból és Romániából. Az ügynökségünk filozófiája szerint keressük az érdeklődők erősségeit, és ez alapján igyekszünk a cégek számára az adott pozícióra a lehető legmegfelelőbb jelentkezőt felkutatni, mely megfelel az adott pozíció által meghatározott összes követelményének. Igyekszünk felvenni a kapcsolatot a lehető legtöbb külföldi munkaerő közvetítő ügynökséggel, melyek külföldről keresnek megfelelő munkaerőt. Az árajánlat egyénileg készül el, hogy az együttműködésünk legyen az ön számára a legjobb megoldás. Ügynökségünk víziója igyekszik mind a munkavállaló, mint a munkáltató számára a legmegbízhatóbb üzletfél lenni. Dolgozzon szakemberekkel, siker nem véletlen.